Marék Veronika, Bolibon cicája. Hová indulsz, Anni Panni? Elszaladok a piacra cseresznyéért. Én is jövök veled! Futott utána Bolibon. Nem, nem, maradj csak itthon. Sietek haza. Bolibon elszontyolodott. Akkor odajött a cica, és megcirógatta. Gyere, Bolibon, játszunk. Mit játszunk, cica? Csiklandozósat. Bolibon megcsikizte a cica orrát. A cica hatalmasat tüsszentett. What? Tudod mit? Inkább játszunk egérvadászatot, javasolta a cica. Jó, akkor kapd el, ha tudod. De jaj, Bolibon nem figyelt, és bum, zrrr, cica, az autós polc felborult. A cica ilyetében kiugrott az ablakon. Bolibon kiszaladt utána a kertbe, körülnézett, de sehol nem látta. Se fent, se lent, sem elől, sem hátul. Bolibon megijedt. Szerencsére megérkezett Anni Panni. Gyere, gyorsan segíts! Eltűnt a cicánk! Ne aggódj, Bolibon! Mindjárt megkeressük. Átkutatták a kertet. Mindenhová bekukucskáltak, mindent felforgattak, de hiába. Anni Panni egyszer csak elnevette magát. Ó, de buták vagyunk! Kiabálj és hívd ide! Bolibon felállt a kis székre, és nagyot kiáltott. Cica, cica, gyere ide hozzám! De a kiabálásra sok-sok ismeretlen cica jött elő. Miau, miért hívtál minket? Én csak a mi cicánkat keresem. Akkor miért nem a nevén szólítod? Mert nincs is neve, válaszolta Bolibon. A cicák elcsodálkoztak. Neve mindenkinek van, nézd csak, én vagyok Bozont, ő Görmös, ő Kormos, és ott fekszik Gombóc a gyerekeivel. Már nekik is van nevük, Pihe, Pici és Poci. A cicák szétszélettek, Bolibon meg visszament Anni Pannival a házba. Itt a kék egér, a csíkos labda, a lila párna és a zöld tányér, csak a cica nincs sehol. Buslakodott Bolibon. Hát! Hallatszott hirtelen. Bolibon és Anni Panni kiszaladt a kertbe. Ez a cica hangja. Hol lehet? Erre? Arra? Talán felmászott a nagy diófára? Fussunk! Kiáltotta Bolibon. Felmegyek érte, és Bolibon már kapaszkodott is felfelé a fatörzsön. Anni Panni segített neki. Fent a lombok között megpillantotta a cicát. Egy vékony ág végén billegett. Gyere szépen ide, de vigyázz! A cica alatt hirtelen meghajlott az ág, és már le is pottyant. Szerencsére puhára esett. Jó, hogy megvagy, cica! Örvendezett Anni Panni. Nagyon hiányoztál. Kéne neked egy név, hogy máskor könnyebben megtaláljunk, mondta Bolibon. Miau, és mi lesz a nevem? Kérdezte kíváncsian a cica. Én már tudom! Nevetett Bolibon. Át is hívom a szomszéd cicákat. Bozont, Kormi, Körmi, Gombóc, Pihe, Pici és Poci, gyertek át hozzánk ünnepelni. Mindenki eljött, és akkor Bolibon kimondta a cica nevét. Hapci. Tetszett a cicáknak az új név, ízlett a finom tej, jót mulattak a kertben. Másnap játék közben Bolibon hatalmasat tüsszentett.
Lass! A cica abban a percben megjelent. Miau, hívtál? Boribon nagyot nevetett. Jaj, nem, bocsánat. Csak tüsszentett.